X, de a fejem nem mozdul. Sziasztok! Ja. És nálam is megy a videó. És én azért vagyok taszikardon, mivel egy normális kardon van, Elysium. Azt lesétálok, hallod? Már jól kezdődik. Tudsz átküldeni egy 19-et? Thank you. Mi van őszinte, Peti geci? Holanda, please, egy 19-et. Kocsog. Hogy én most fogom magam és egy kőkarddal be fogok kempelni. Vágod? Jó, hogy ott ketten vannak defába. Jaj, hát így könnyű, hallod? Egyik hátba üt, leugrik. Lol. Jaj, megy vissza már a Fire a Penta. Titán, de azért 2v1. Hú. Hát, fejes. Hallod, ott van fejesen egy termis, aki nagyon kilökésre megy. Lefoglalom. Hagyjad! Gyere! Ez az! Ja, segítek! Segítettem. Hát az ami jár egy termihez, meg sárkánykellékek, mint például üveg, meg nagy ugrás, meg robbanósebzés. Hát az. Nigger. Ja, a start sem ért vele. Na, kell nekem egy kis kaja. Hát, úgyhogy csak a kitáldás van, csak akkor lehet lehívni. Ó, kötsze! Na, van legalább egy kilókés kardon még egy. Bővülünk. Ne! Miért nem is a basztorolt regenerációt, bazd meg? Na végre. Másikat is beisszuk. Nem, ez olyan KD volt. Hát nigger! Hallod? Arat a defa! Hallod, hogy így futak melletted így, az fölcsúrod a taszit. Figyelj! Szia, negatív! Ó, hát a Skynetben is van. Ledoblak.
Meg ott egy fasz a kiskocsok. Na hallod, én most oldalból oda fogok nagyugrizni. Ha le nem löknek. Hogy ott a Greenstone feliraton fönt van lopcsab. Egy defába. Aha. Sose jó, hogyha buzik kempelnek a Greenstone feliraton. Na, jövök a toronyhoz. Hallod? Ez Gianttal kilökött, hallod? Hogy a 2 HP maradt. Hallod, de annál Giant van. Vagy Giant van. Mi van, gyökérfej? Hát, ja. Most vagy köcsög, vagy hát nem. I'm the idiot. Nyugi, hátbalkam mindjárt lehal. Mi a fosom ez? Sziasztok! Szia! Hát jó napot, bandibá! Hallod, de meg Jenny van. Hallod, lefoglalom, azt oda mész. Gyere, buzikám. Na mi van, sima ilyen kempelsz? Hallod? Ez bevárt ott, és 2 ütésből szépen Giant kiütött. És megölt. Nyugi, hátból kilököm. Hát megkancsal. Őszinte Peti geci. Csávó. Hát miért én egy rohadt kardal, bazd meg? Lopcsab! Csak pici, bazd meg. Na mi van? Ennyi. Szart sem ér. Meghalsz. Hát kiüssük. Szia! Az lol. Hát ha lenne. Hát kilököm. Jaj, ne, kidobtam a... Jú, ott lövöldözik az a Giant gyerek. Hallod, és kilőtt, amikor ütöttem volna a gyereket. Ott egy őszinte Peti geci. Ó, bazd meg. Nyomor. Mi? Hallod, a Jolov kiírt, hogy lopcsab Smiley, az most az a Joló gyerek örül a fejének. Egyszerűen nem tudom kimondani, így mondom, hogy örül a fejének. Mert tényleg örül. Nálam meg vége a videónak, császtok.